nagy élményt jelent most is a televízió tagjának lenni. A 5. évtized elején sem tudom unni, és nem fárasztó. Ugyanúgy tudom élvezni és elvarázsol, mint az első nap, amikor beléptem a céghez. Rengeteg élményt szerzek. 4 éves gyerektől, aki még írni, olvasni sem tud, akár a 80 évesig, úgy kell tudni előadni, bemutatni, hogy az ő számára érzékelhető, jól érthető, szinte tapintható legyen a múzeum léte. Ne vasdarabokat, ne állványokat, ne lélektelen kamerákat lássa, hanem azt érzékelje, azt az atmoszférát, amivel csináljuk a műsorokat. Megtelítjük lélekkel, hiszen valójában nem a kamerák adják a műsort, hanem aki mögötte áll, az a csapat. Végtelen fontosnak éreztük, hogy maximális minőséget tudjunk nyújtani gyerekek számára. Megérte a fáradtságot, az összes műsor, amit gyártottunk, ezekről készült. Ezekkel készült. És a főszereplőkkel elsősorban a Havas Gertruddal, aki a Mazsola hangja volt. El lehet gondolni, hogy alig 150 centis, de majdnem 120 széles, de bőbájos volt. Civilnek. Olyan volt, mint a figura. Nem lehetett nem szeretni. Nagyon sokszor az volt a gond, hogy mi nem bírtuk Cérdnával, és akár a felvétel, vagy akár próba között belenevettünk, beleröhögtünk. Boldogan, gyereki örömmel, mert élveztük a bulit, ő meg azt élvezte, hogy belőlünk bohócot tud csinálni. Igazi mazsola volt. Amit most is lehet látni a parlamenti közvetítésnél, a jelenlő tolmácsok. Ugye általában egy függőleges oválisban van. Most vagy téglalap, vagy ovális. Kört kiválasztom, oldalirányba összenyomom, függőleges irányba megnyújtom, megvan az ovális, az ellipszis. És a botkormánnyal a két ernyőn oda rakom azt második lépet, hogy ne legyen zavarba. Tehát ne üljön rá a válla fölött is egy ujjnyira, és ne takarja ki a fülét, hanem a fülétől is egy ujjnyi levegő legyen. Tehát ne ölje meg egyik kép a másik. Ne lógjon vele. A Dan Puzennek volt az alapvető találmánya, az legelső mágneses rögzítési elv, olyan tökéletesen sikeredett, hogy a mai napig se tudunk se jobbat, se szebbet, se tökéletesebbet gyártani nála. Kitalálta azt az eszelős őrületet, hogy nem felmágnesezem a hordozót, hanem törlés előtt, felvétel előtti fej már teljes mértékben, maximumra fölemeli ennek a hordozónak a mágnesezettségét, és a hang függvényébe, a moduláció függvényében visszafelé leveszek ebből a teljesen telített mágnesezettségből. Ennek következtében az alsó sáv, a szalagnak vagy hordozóanyagnak az alsó széle, ahol valójában a zaj, a sercegés, a pattogás, vagy idegen információ jelenne meg nagyon kicsi szinten, az már nincs is benne, mert soha a legerősebb hangnál sem éri el. Mindig marad a kettő között egy biztonsági sáv. Mai napig is minden mágneses rögzítési berendezésünk így működik, csak annyi a differencia, annyit lehetett változtatni, hogy nem egyenáramú, hanem váltóárammal, nagy frekvenciával, 100 kHz, 75-100 kHz közötti másodpercenkénti váltakozó árammal intézzük el ugyanezt. Hozzávetőleg, ha nem is menet mellé tekeri, de valamennyire egyenletesen csévéli fel. És plusz még kiegészítőként tartozik hozzá egy óra, ami a hordozó forgásával szinkronban folyamatosan megy időben előre, maximum 60 perc fért rá egy ilyen orsóra. Nagyon kellett vigyázni, hogy óvatosan állítani, ne rántsa, mert akkor szakad.
amikor elszakadt múltkor, én megpróbáltam 3-szor összekötni. Először, utoljára és soha többet, mert mikroszkóp alatt sem tudom, és nem vagyok képes a csillogó 2 acéldrótot dupla csombóra meghúzni, megkötni. Mindig szétugrott, végül egy ilyen csombóba, amit ide lefejtettem, ki is kellett venni belőle. Ez valójában nem búvárkamera a Külleme után ítélve, hanem ez az abszolút hagyományos Arriflex kamera, ez még hangosan volt, zörgött, csörgött, hiszen a villa, ami lerántja másodpercenként 25 kockát a képablak elé, az nagyon csúnyán szólt és zörgött, tehát ez hangos film felvételre alkalmatlan volt. Erre jött a cég, amely kiagyalta, hogy csukjuk egy zajcsökkentő dobozba, ami ki van bélelve, és így már használható. Ez már egy olyan javított változata volt a kamerának, amelyik hangos felvételre is alkalmas volt, mert nem zörgött, legalábbis annyira elviselhető volt. És a legelső hazai gyártmányú profi magnóval össze lehetett kötni, illetve kellett kötni, mert amit a gép kiad magából kockánkénti impulzust, ezt külön sávon, a hangsáv mellé rögzítette. Csak hogy ebben a formában, ebben a negyedszolos magnószalag formában ez semmilyen módon nem manipulálható, tehát azonnali hatállyal át kellett játszani egy olyan küllemű és állagú hordozóra, mint ami a filmet képviseli. Tehát ugyanolyan 16 mm-es szallag, csak nem képanyag van rajta, hanem magnószalag formájára kiképezve, és ezt tudjuk változtatni, kivenni belőle, betoldani, hiszen a csapó, amit sokszor lehet látni a felvételeknél, betartanak a kamera elé, és mondja, hogy csap, bemondja a jelenetszámot, és összeüti a felső kockás lécet a táblához, ami szintén kockás, hogy jól érzékelhető legyen. És amikor a vágóasztalon nézem a képernyőt, akkor a folyamatosan záródó 2 lécnek össze kell érni, és amikor összeért, akkor kell hallanom a koppanást. És attól kezdve szájszinkron, tehát akkor nyílik a szám, amikor a hang megszólal, és nem késve, és nem sietve ehhez. Ettől kezdve bármennyit kivágtam, akár a képből, akár a hangból, akkor a kockára beszámozott felvételt ugyanannyit kellett kivágni, egyformára. Egy kis romantika, egy kis romantika. A mágneses képrögzítéssel már az 1950-es évek elején kísérleteztek, tudva levő, hogy előtte már az angolok kitalálták a telerecordingot, tehát azt jelentette, hogy egy képernyőről filmfelvevő segítségével rögzített képeket tudtak produkálni, azonban ez egy nagyon hosszadalmas eljárás volt, hiszen a filmet ki kell venni a gépből, előhívni, azután megszárítani, tehát nem áll rendelkezésre rövid idő alatt a felvétel. Szükség volt egy olyan módszerre, hogy a felvett anyag nagyon rövid idő alatt rendelkezésre álljon, és erre indultak meg a kísérletek az 50-es évek elején. Nagyon sok kevésbé jól sikerült berendezés után végül 1956-ban az Ampex cég hozta létre a világ első gyakorlatban is használható videomagnetofonját. A mellékelt képen lehet látni a 6 feltaláló, illetve műszaki szakember képét is a világ első gépével, a VR1000-essel. Ez volt a legelső olyan mágneses videórögzítők, amit sikerült becsempészni az országba, több ország segítségével, mert a KGST blogba való tartozásunk miatt Kokom listán voltunk, tiltó listán, vagy embargó alatt is, ha jobban tetszik. Nem a mi pofánkat utálták odátról, hanem nehogy rajtunk keresztül
a szovjet blokk hozzáférjen elsősorban katonai rendeltetésű berendezésekhez. Valójában nem az értéke, a forint vagy a dollár értéke volt számunkra kritikus, hanem az, hogy egyetlen darabként létezett. Hosszú ideig a Hargita stúdióba rejtegettük, és amikor már évek múlva lejöhetett a Szabadságtérre, mai napig kicsit röhelyesnek tűnik a dolog, de meg kellett várni. Amíg a Nádor utcában sötét van, ez a kacat ponyvába bebugyolálva a hátsó bejáraton, hátsó lépcsőházba kézbe vittük fel a második emeletre. Annyira sikerült vigyázni rá, hogy a gyártó cégétől, az RCA-től itt van egy külön diplomát kapott a Magyar Televízió, mely 1143 óránál több hasznos időt rögzítettünk vele. Ez egy továbbfejlesztett készülék, egy hordozható változat. A méretcsökkenésnél nem csak a tranzisztorizálásra volt szükség, hanem arra, hogy az eredetileg szivattyús, kompresszoros üzemet ki lehessen küszöbölni, mert ezek nagyon sok helyet foglaltak el a gépbe. Itten egy Venturi elven működő, nagyon egyszerű légszivattyú pótlékot használtak arra, hogy a szallagot a forgó fejtárcsa ívébe begörbítsék, és ezáltal egy egész kis koffer méretű, mindössze 22 kg súlyú gépet sikerült készíteni, ami már alkalmas volt egy kézikamerával való együttműködésre. Megmutatnám ezt a kis képet. Jól látni azt, hogy a operatőr kezében tart egy kis kézikamerát, és a hátára van csatolva ez a 22 kg-s gép. Persze elég nehézkesen lehetett így dolgozni, gyakorlatban inkább ez egy kétszemélyes felvétel volt, ahol is az operatőr csak a kamerát kezelte, és a közelében elhelyezkedő technikus kezelte a rögzítőt. Kiről a szívem álmodott sok-sok éjszakán, egy édes randevút adott, s rám a kert alatt vár. Az égen meseszerű holdfény összesimul a mi kezünk, amikor virágba borultak az... Ez volt a következő generációs magnó, amit otthon mindenki a VHS-ében ismerhet, kénytelen, mert megtanulhatta, a helikális rögzítési rendszer. Az a trükkje, hogy a két orsó egymáshoz képest függőlegesen egy negyed, vagy egy háromnegyed colnyi magasságban eltolódva, és ezért a fej ilyen feldecsíkokban fogja rögzíteni az információt, olyan mértékben, ahogy jeleztem az előbb, hogy egy félkép egy sorra van rögzítve. Következő félkép, második félkép a következő sorra van rögzítve. És ebből a két félképből áll össze, amit otthon láttok a képernyőn, az egy kép. Tekintsük át a programot sorrendben. 20 óra 3 perc, Moszkó fényképek. 21 óra 7 perc, a szombat este vendégei. 21 óra 22 perc, a vészcsengő. 21 óra 45 perc, operett részletek. 10 óra előtt 2 perccel, Dizzy Gillespie az Erkel Színházban. Kedves nézőink, kellemes szórakozást kívánunk! És a fejlődés az olyan óriási volt, hogy ez már nem csak, hogy fekete-fehérbe, és nem csak közvetlen átjátszással manipulálható képet tudott produkálni, hanem ezt már montírozni is lehetett. Profi szalagoknak a világában is létrehozták már nagyon régen egy olyan kazettás rendszert, ami a szallagkezelést kényelmesebbé teszi,
és ez a Jumatic rendszer. Jobb minőséget produkál, mint a VHS, annyira nem jót, mint a beta. A betának külön egyéb előnyei is vannak, legfőképpen a színes technikában. Mikor a Jumaticot kitalálták, akkor még nem volt olyan parancsolóan szükségszerű az, hogy a különböző színes rendszerek nem kompatibilisek, tehát az egyik országban készülő színes kamerát jó lenne a másik országban is színesen visszaadni, de az a módszer, hogy az egyikről a másikra átalakítsák a jelet, elvileg megy, csak minőségromlással jár. A beta rendszernél az volt a zseniális, hogy ők nem kódolt jelet rögzítenek, hanem csak úgynevezett félig kódolt jelet, és ez azt jelenti, hogy ez a félig kódolt jel bármelyik színes szabvány szerinti átalakításra alkalmas, tehát nem kell a felvétel pillanatában eldönteni azt, hogy majd milyen szabványba fogják sugározni. Mindent az embargó szempontjából ítéltek meg, sajnos ezt a rögzítőberendezést, úgynevezett lassítót, amiről a gólokat lehetett visszajátszani. Gyakorlatilag ez a számítógépnek a Winchesterének feleltethető meg, csak azzal a differenciával, hogy itt még nem digitalizált formában rögzítette a képi információt, hanem analóg módon. Ennek következtében a két ekkora korongnak a 4 oldalára összesen 4x8 másodpercet tudtam rögzíteni. Ami azt jelentette, hogy mindig az adásban vagy felvételben az utolsó 30 másodperc volt visszanézhető. Ha valami esemény volt, akkor nekem agyban meg kellett jelölni, hogy hol van, és oda tudtam a pozícionáló gombbal visszaállítani az órát, hogy honnan kezdje, és akkor a 4 író-olvasó fej trackről trackre, tehát csíkról csíkra lehetett léptetni. Az olyan volt, hogy jött a labda képkockánként. Végtelen fontosnak éreztük, hogy maximális minőséget tudjunk nyújtani így gyerekek számára. Megérte a fáradtságot, tehát nem volt elég, hogy lerakjak 4 mikrofont a paraván hosszába, hanem egyel mentem kézbe. Mindig, amerre forgott a figura, úgy forgott a kamera is. Tehát ha hátat fordított, akkor hátat fordított a mikrofon. Hogy akusztikailag otthon ugyanaz az élmény legyen. Ne úgy, hogy van egy hatalmas nagy totálképem, egyetlen szereplővel, és van egy ilyen duft, kellemetlen hangom, vagy fordítva. Úgyhogy mindenféleképpen nagyon fontos, bármennyire utálták is az operatőrök a mikrofon. Ki nem állhatták, most se szeretik, megtűrt rossz. De hát Isten bocsássa meg, a képhez azért hang is tartozik. Még iskolás voltam. És 62 előtt, még jóval az érettségi előtt. Atya úristen, Gellért szobort teljes magasságában, totálképként, a keresztnek a csúcsa a kép felső éle, a szikla, amin áll, az a fundamentum, és háta mögött, feneke alatt a szabadságszobor, arányában ekkora. Megcsináltam, megnagyítom, hát mese jó a dolog, de ezt csak akkor él meg, csak akkor ismeri fel mindenki a szobort, bár mindenki számára ismeres, de csak akkor, hogyha legalább a képen ekkora. Miután körülbelül 15-szörös differencia volt a Gellért és a szabadságszobor között, tehát ha ez 10 centi, akkor 1,5 méteresnek kell lenni a Gellértnek. Hát ez 20-szoros nagyítás, 20-25-szörös nagyítás, lineáris nagyítást igényelt. Ezt már csak 6x6-os, de inkább 6x9-es géppel kellett volna megcsinálni. Kezdtem gyűjteni, forintot forint mellé, élére állítva. Meglett a Penta, akkor 900 000 volt a Pentagon 6, tehát nem jött nagyon gyorsan össze, évekbe tellett. Megvan, betöltöm, érzéketlen, tehát nagyon nagy felbonthatóságú filmmel.
rohannak fel a Gellért szoborról, soha többet nem lehet megcsinálni, mert közben a vegetáció annyira megnőtt, hogy kitakarta a szabadságszobrot. Ahhoz, hogy ezt a képet újra meg tudjam csinálni, az gyakorlatilag a Gellért-hegyet le kéne borotválni. Megérné. Megérné, mert egy olyan hatása van ebben az agyon katolizált országban, a túlnyomó többséget idézőjelben tekintve, és az agyon imádott szabadságszobor. Az arányok között a differencia nagyon durva. És nagyon, nagyon gondolatébresztő, és elmélyülést, és mindenféleképpen egyfajta vagy azonosulást, vagy elutasítást fog indikálni. Megkockáztattam, hát ki, ha én nem, hát a virtus azért a vérünkben van. Repülőtéren fotózni a 60-as és azelőtti években elképzelhetetlen. Szigorúan tilos, a belügytől kezdve a hadügyig mindenki árgus szemekkel figyelte, hogy nehogy fényképezőgép kerüljön. De miután jöttek az olimpikonok haza, mi kivonultunk a közvetítőkocsival, a Vitrai volt a vezetőriporter, hatalmas stábülés, nekem meg a kabát alatt. Majdhogy nem a gombjukon keresztül nézett az apparát ki, és szépen végigfotóztam a stábülést fönt a teraszon, ahogy gurul be a már érkező gép, és a közvetítést, ahogy a teraszról történik, a Vitrainak a megszokott placáról. Megérte az is. Megúszta. Ez volt a legelső közvetítőkocsi, mert ugyan magyar létünkre 3-szor építettünk közvetítőkocsit. Először, utoljára és soha többet. Mert ugyan működött, de kiderült a gyártás után, hogy úristen, hát ehhez egy olyan méretű gyártóbázist kell létrehozni, mint egy Csepel-művek. Nem érdi meg, nem járható út, meg kell venni. Nem szabad 10 vagy akár esetleg 15 közvetítőkocsiért egy Csepel-műveket létrehozni. Meg kell venni. Így került sor erre a ez egy angol Cambridge-i gyártmányú közvetítőkocsi stúdióberendezésekhez. Ez volt a legelső, ebből 2 darab érkezett 56 nyarán. Az volt a szexepülje, hogy hál' Isten a vám kukacoskodása miatt kimaradt a Józsefvárosi pályaudvaron, mert nem lábon jött, hanem tehervagonon hozták, és így kimaradt, és így úszta meg az 56-os őrületet, úgyhogy ez volt az a kocsi, amivel 57. május 1-én a legelső élő helyszíni közvetítést a Hősök teréről a Nagygyűlésre ezzel lehetett lebonyolítani. Ennek a kamerái minden ilyen közvetítőkocsihoz 4 tartozik, de üzemben, adáshoz mindig csak 3-at használtunk. Biztonsági tartalékként a 4. is előfűtött állapotban mindig ott tartottuk, és ha bármelyik kamerával bármilyen gond volt, azonnal komplett a kamerát cseréltük, és utána lehetett a meghibásodott vagy működésképtelenné vált kamerát a karbantartásra elküldeni. Nekiálltak, és addig ültek rajta, amíg ki nem derült, mint amit mi is elkövettünk itt, hogy 3 hónapig kerestük, hogy az egyik kamerát miért nem lehet, az Istennek nem lehet talpra állítani, nem lehet életre kelteni. Mindent cseréltünk rajta. Már mérőműszereket kicseréltük, a mérőműszereket megmértük mérőműszerrel. Végül előkerült a kamerához tartozó, egy telefonkönyvnél vastagabb angol nyelvű szervizmanuál, amit végig kellett lapozni. Végül a 3. negyed elején az egyik oldal közepén egy gyerekem egy ekkora szöveget találtunk, hogy hátul az öntvényen a kapcsoló. Mentünk, kerestük, véletlenül se gondoltunk arra, hogy az angolok megcsinálták azt a fonák dolgot, hogy ez lefelé van bekapcsolt állapotban, és ez volt a fő kapcsolója. És amikor automatikusan, szinte rutinszerűen mindent fölkapcsolok, ezt is fölkapcsoltam,
ezek ki is kapcsoltam a kamerát. 3 hónapig itt zsibbattunk rajta 5-en. Amikor nagy javítás volt, a bármelyik stúdióban, akár a Híradó a 3-as stúdió volt akkor, akár a 2-es, amit Mechlabor néven ismerünk, csak mert mechanikai laboratórium építette, akár az 1-es stúdiót, ha javították, akkor mindig beállt a közvetítőkocsi a garázsba, kamerák fönt a stúdióba, ugyanúgy bekábelezve, mintha az ottani vezérlőben ment volna fel, de videókábeleken keresztül a jel lement a garázsba, betápláltuk hátul a kocsiba a kamera jeleit, és ugyanúgy lehetett manipulálni, mint hogyha fönnülnénk a vezérlőbe. Életéhez aztán a közvetítőkocsinak, amikor nálunk már hál' Istennek kikerült a használatból, mert színesedtünk, hál' Istennek színesedtünk, akkor a fekete-fehéreket folyamatosan az avultságtól függően kiemeltük és félretettük. De hogy segítsünk az akkori vietnámi elvtársakon, elküldtünk hozzájuk egyet, és ki tudja hogyan, miért nem. De az óceánon kamerástól együtt elsüllyedt a hajó. Ami nagyon jó számunkra, hogy az egyetlen megmaradtat, itt az Országos Műszaki Múzeum totális mértékben szétszedte, felújította, összeállította, ugyan működni nem működhet, de maga a doboz vadonatúj állagú lévén kiállításra alkalmas lett, mert ami fontos volt, hogy meg tudjuk menteni, 100-at csinált ez a Cambridge-i cég ebből a kocsiból, és összesen 2 van. Egy Ausztráliában, egy itt van nálunk, a harmadik pedig az óceánon a vietnámiak felé elsüllyedt. Gyakorlatilag ez a helység nem különbözik semmiben a közvetítőkocsinak a belsejétől. Pontosan ugyanolyan szűk, pontosan ugyanannyi, majd, hogy időnként 10 embernek kellett elférni egymástól benne. A legelső egységben a hangmérnöknek a pultja, mellette ül közvetlen ezen a darabkán a rendező és az asszisztencia, amelyik diktálja, nem önhatalmulag, nem ötletszerűen diktálja a képvágásokat, és nem úgy, hogy nézi, hogy mit lát, melyiken mit lát, hanem ő neki már előzőleg feldolgozza otthon a forgatókönyvet, és bejelöli. A szöveghez pontosan snittelje, hogy melyik kamera, milyen optikával, kit, milyen közelről és hogyan mutatja. És ebből diktálja, szinte föl sem nézve a képre, a képvágópultnak, hogy 1-es, 4-es, vagy pedig tűnj át a 2-esről a 3-asra. És akkor folyamatosan átkeverek, és amikor vége az adása, elúszunk, lehúzom a főkeverőt. A legelső parabola, a kocsinak a fenekéből hátulról kijön a képjel, be a mikrohullámú adóba, és ez sugározza a következő 40 kilométerre lévő vevő és adóberendezéshoz. Ebből, hogy 40-50 kilométerenként telepítettünk egy ilyen átjátszópárt, innen származik valójában a neve, hogy mikrolánc. Mert láncszerűen épül fel és kapcsolódik a közvetítőkocsitól, a helyszíntől, akár sportról, akár busójárástól legyen szó, Budapestig, föl a hegyre, az adótoronyba. Most jön a trúvája dologban, hogy az adótoronyból be a Szabadságtér a központi kapcsolóba be az aktuális vezérlőstúdióba, onnan, mint kiválasztott kép kerül vissza a központi kapcsolóba, onnan föl a hegyre, onnan kerül Budapestre kisugárzásra, és az országos mikrohullámú láncba szanaszét a legeldugottabb pontig. Nagyon kellett, hogy ez legyen, nem tudtuk nélkülözni, hiszen enélkül sem a televízió, sem a közvetítőkocsi semmit nem ér, egy féllábú óriás lenne. Ami nagyon jó volt, egy ösztönös előérzéssel több darabot sikerült ebből a műszaki vezetésnek beszerezni, és amikor a tengeren túlról kezdték firtatni, hogy mégis a tiltó kokomlista ellenére hogy került ez hozzátok, akkor
Nagy elegánsan visszaküldtünk belőle 2 darabot, hogy kenjétek a hajatokra, és a másik 4-jel működött tovább a televízió. Mindenféle zökkenő őrület nélkül. Ez volt a valóban, amikor még nem létezett, nem hogy tranzisztor, integrált áramkör. Ezzel lehetett képet csinálni. Csöves berendezések voltak, ezeknek megvolt az a kétségbeejtő tulajdonsága, hogy legalább 1 órával előtte be kellett kapcsolni, hogy a hő egyensúlya beálljon, mert a hőmérséklet emelkedésével a beállított értékek folyamatosan elmásztak. Tehát a fekete feketébb lett, a fehér fehérebb lett, vagy fordítva. De amikor beállt az úgynevezett termikus egyensúly, akkor kellett valójában az alapparamétereket lehetőleg optimálisra behúzni, és attól kezdve le se vehettem a kezemet a szabályzó gombokról, mert ahogy forgott a kamera, és változott a megvilágításnak a minősége, miensége az élő helyszínen, folyamatosan a szabályzópulton mentem utána, és tartottam a képjelnek megfelelő videójelet, az analóg videójelet lehetőleg ideálisan, hogy otthon a felhasználó számára minél tökéletesebb, minél élvezhetőbb, és minél részletdúsabb képet tudjunk produkálni. Ez volt az a kamera, amelyik a volt híradó főcímébe fordul szembe. Áll mögötte egy kollega, akit megnéztünk a csoportunkból, hogy hozzávetőleg melyikünk a legképernyősebb, legjobban mutató figura. Kiderült, hogy van egy ekkora, de az éppen a híradónak volt a gyártásvezetője. Őt nyomtuk be a kamera mögé, és ő fordul be úgy, hogy nézi a kamerát, fordul a híradóba, és fókuszál. Ez mindenkinek a tudatában megmarad, és ezért mindenki valójában ezt a kamerát keresi a múzeumon. Ez volt a legelső színes közvetítőkocsinak a kamerája. Az összes létező kameránk között a legsúlyosabb jószág volt, ahol csak maga a fej 80 kg volt, úgyhogy látszik is, hogy elől-hátul 2 embernek kellett fogni és vinni. El lehet gondolni, hogy amikor az operaházba fel kellett menni ezzel a 3. emeletre a csiga lépcsőn, akkor az elölmenőknek a legnagyobb gondja az volt, hogy úristen, ki ne csúszson a kezemből, mert a másik 2 ezt hátul nem fogja megfogni tudni, és lesodorja őket a lépcsőn. Nem a kamera fontos, úristen, a kollégám tönkre megy be, összetöri magát. Hihetetlen, nagyon jó minőségű volt. A súlytöbblet onnan származik, hogy nem csak a 3 színes képbontó, a piros, zöld és a kék cső volt benne, hanem tartozott hozzá egy fényességjelet, egy fekete-fehér képet adó képcső is, úgyhogy gyakorlatilag ez már eleve 25%-kal a többihez képest megnövelt a súlyát. De viszont a legtökéletesebb kontrasztban, színmélységben, színhűségben és főleg bontásban ettől a kamerától kaptuk, hogy nagyon szerettük használni, akármilyen súlyos volt, lehetőleg mindig ezzel mentünk mindenhova. Mindenféleképpen említsük meg, ez szívünk csücske, hiszen ez az izzó közvetlen Edison kezéből származik, Puskás Tivadarnak a markába nyomta, mert üzlet és munkatársak voltak, hogy hozd el hozzátok, mert ezé a jövő 1890-ben. 95-ben, tehát 5 év múlva a világon harmadikként a Magyar Operaház már kivilágított volt. Addigra már az Egyesült Izzó, a Voltungsram
létezett. És legyártották azokat az izzókat, amivel ki lehetett világítani az operaházat. És ez volt az első olyan izzó, ami elektromos árammal világított és bekerült az országba. Számunkra, a televíziósoknak és mindenki számára, aki a híradás technikában valamilyen formában aktivizálja magát, történelmi jelentőségű a kép, mert ez volt a legelső kisugárzott élőkép az országban 1953. decemberében. A postakísérleti állomás egyik vegyészmérnökét láthatjuk rajta, és a Gyáli útról a Jászberényi úti Orion gyárban ott vették az általuk gyártott, akkor már gyártott vevőkészülékeken. Mondom, ez így én vagyok. Csak némileg odébb. Egy pár évtized. Egy pár évtized. 76 vagy 77-ből lehetett. Akkor már csak elment fölött 13 évtized. És észre se vettük. Eljátszottuk az időt. De olyan jó játék volt, annyira élveztem akkor is, 40 évvel ezelőtt is, és ma is, és holnap is. Ezt csak egyszer lehet ebbe beleszeretni, soha többet nem lehet abba hagyni. Hazai koppintása volt ennek a Siemens-Philips párosnak. Isten látja lelkem, de jobban sikerült, mint az eredeti. Óriási bukta volt, hogyha Magnós nem figyelt oda, és rögzített állapotban le akarta gyorsan kapni és cserélni az orsót, a szallagot. Ez a belső fémmag, ez kiesett, és mind az 1000 méter ide le a földre leforgat egy ekkora hangszallag kupacba. Akkor aki élt és mozgott a stúdióban, az mind azon küszködött, hogy valahogy helyrehozzuk ezt az őrültséget. Persze természetesen minden volt, a Magnós csak nagyságos úr nem. Ez az a titkos fegyverünk televíziósok számára, amit a néző valójában kívülről soha nem érzékel. Viszont a felhasználónak egy óriási könnyebbséget jelent a súgókép. Valójában ez egy vagy most már számítógép által generált szöveget megjelenítek egy fekvő tévéképcsövön, a képcsövön megjelenő szöveg tükröződni fog egy félig átteresztő tükrön, tehát aki előtte ül, attól félig átereszt, hogy aki előtte ül, az csak a szöveget látja. Viszont a tükör mögött lévő kamera, mint a detektív tükörnél, meg csak a szereplőt, a bemondót vagy a narrátort érzékeli. És ezért van az, hogy bárki bármennyi szöveget folyamatosan és nagyon pontosan tud, akár megismételve többször is elmondani. Ez volt a legelső elektronikus kamera a bemondók számára. Amíg ez nem létezett, addig kizárólag élőből, egyenesből lehetett csak konferálni. Olyan formán, hogy felvettük filmre, lerohantunk a második emeletről az alagsorba, előhívattuk a filmet, express hívással, express állítással, rohanás vissza a második emeleti vetítőterembe, befűztük, és indult a híradó. Ez volt az egyenes. De amikor ez létrejött, működött és jó lett, attól kezdve valóban élő lett minden egyenesben. Most is élmény ezekkel együtt lenni, és ezekről egyáltalán bemutatót vagy tájékoztatót tartani, emberközelivé tenni, a misztikumot lebontani, és hétköznapivá mindenki számára elérhetővé tenni a történeteket.
és emészthetővé. Nem műszaki szakzsargonnal, vagy akár fennhiányzó anglicizmussal, ami most sajnos kegyetlenül eluralkodik, indokolatlan. Buta rongyrázás. Sokkal szebb az én nyelvem, mint az angoloké. Múzeum körülményeiről nem mostoha, kicsit méltatlan, kicsit jó lenne, hogyha több, nagyobb terünk lehetne, nagyobb lehetőséggel és bővebb anyagival, hogy minél többet, minél színesebben, minél részletesebben és minél élvezetesebben tudjuk a kedves látogatóinknak bemutatni, átadni, hiszen amit én tudok önmagamban, az semmi. De abból bármennyit átadtam a környezetemnek, abban a pillanatban értékké vált, mert akkor folytatódok benne. Mondjad. Itt van a kép. Illanás. Majd viszed az Irénnek. Kicsit szomorkás a hangulatom, máma. Kicsit belém szállt a boldogtalanság. Kicsit úgy érzem magam, mint a durcás kisgyerek, kinek elvették a játékát. Kicsit szomorkás a hangulatom, máma. Olyan borús lett e bűbájos világ. Kicsit elbántak velem, na de történt már ilyen. Szívem harag nélkül gondol rá. Gyere, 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 drága cimborám, gyorsan vigasztalj. Nem lehet még itt a búcsúzás, csak te voltál nekem, senki más. Elvitted álmomat, még látom arcodat. Mindig kísért egy fájó gondolat. Gondolsz-e majd rám, ha elmúlt az év?